De ez Magyarország, itt nem engedik. Ez hol? Letöltés nem is kell nekem, csak feltöltés. Ugyanát a pornó is kell valamikor. Mi? Kitölt már le pornót? Live! Live! Annyi oldal, nem is tudom mi volt az, olvastam egy ilyet, hogy csináltak egy felmérést, hogy a Pornhub, vagy valami ilyesmi, mikor kijött a Fallout 4, hogy megcsappant a nézettség. LOL! Csak az a baj, hogy ez a felmérés, ez nem azt mérte fel, hogy mindenkire, hanem csak gamerekre. De én azt nem tudom, hogy mérik fel, hogy valaki gamer, aki pornót néz. De így visszaesett a nézettségük egy ingyenes pornó oldalnak 60%-kal. Anyám! Ez igen. Ha van mit játszani, kevesebben néznek pornót. Na hát ez pont tele van. Várjál, én rossz játékból jön. Ja, látom. Ups, a legfelsőt nyomtad, mi? Kiviszem a kajámat. Oké. Jó? Meg megkeresem lefordult, addig nem indítom. Oké. Na, berebe. Fuck? Mi a... Jaj. Na, bú. Találtam valami modet most. Hallod, bementem egy játékba, már halott voltam, és... Partizánus maximum. Mi az? Nem bementem egy játékba és hallod, és... Ja. És kirúgtak. Nice, pedig már halott tudom. voltam. Mintha az én hibám lett volna. Kemény Hát volt. persze, hát. Tudták, hogy streamer. Ja. Ó, itt van egy hely, itt van egy hely! De jó! És pont én tíve És megtelt. Na már. Nem, benn vagyok. Ó, király. Partizán Maximus. És vesztésre állunk, tökéletes. Na. Hol vagy? Hát loadingolok, hát. Hiába sürgeted a loadingot. Nem megy gyorsabban. Valamiért meg átélítem. De elvileg Itt benn vagy, vagyok. itt vagy! Hello! Hello! Szerintem nem miattad amúgy. Szerintem már a menüben voltam. Nézd mekkora a pingem, miért? Tényleg. Hát mert én streamelek. Fuck you! Anyókádat! Szerencsére anyámnak szólítottál. Anyókádnak streameljék. Ó. A kurva anyád. Oké. Ez a boomer jókor jött. Azt hittem, hogy meg fog pancsolni, de nem. Lehet, hogy akkor. Fuck! Ott hagyjál. Gyorsan! Nem tudok spawnolni! Fuck! Ja, miért nem veszem? Passzom, nem vettem. Elfelejtem mindig megnyomni gond. Néha ki kell kapcsolni, mert nem tudok végignézni. 4 órányi felvétel. Hát ezek szarok.
Igen. És én még switchelni akartam. Dehogy is. Boomer. Azért hívtalak ide. Mondom, vesztésre állunk, de hát látom, hogy ez... Megpróbálok egy erkei családot. Azt akar hívni. Szemben megy a partidon. De Kósnak már nagyon elege van azért smokkerekbe. AK-ja van. Gyerünk partizán, dobd el magad. Nem kell sok. Coach azt hiszi, hogy tud játszani. Lehet. Coach nekem most egy szexi csaj. Nem. Coach. Az a bikini. De olyan, mint hogyha most Flash-t hallgatnám, hogy De most mit tegyek? Luigi, so sexy! Hát itt a true! Milyen könnyen oda tudtam rohanni Nickhez, basszus, senki nem lőtt normálisan. Alice nagyon odafigyel. Alice gamepaddal. Játszottam Call of Duty-t, és esküszöm egyesek gamepaddal játszani, mert ami mögék állok, olyan lassan fordulnak ennyi. Mint egy turret. Egy lassú turret. Na, miért nem tudok? Aj, fuck. Nickre akartam, és nem tudtam. Hülye charge. Oké, I leave. Nick! Hogy Alice ott áll minden. Mit csinál? Healing! Cover me! Come on, come on, come on. Oh yeah, that's what I'm talking about. No, don't kick, they're easy. Coachot kell meg izzasztani, mert azt hiszi, hogy ő a bust side-ba. Fantasztik! Enjoy. Kaptam Coachot. Strike it. Knowledge. Yup. No. Mediocre. Okay, so it's a little deserted. Not for long. Might still be an evac deeper in. Nem, még most sem működik a izém. Mi? Vocalizerem. Nem tudom miért. Reloading. Radzom. Azt hallom. Stick together, stick together. I'm reloading. No. Ki ez a no name, ez nem te vagy. Miért pancsoltam? Seen it from a mile away, mile away. Reloading. Az egy jó speaker, életben van. Down that escalator. Reloading. Everybody. Nope. Watch out.
Reloading. My money. Nem találtam semmit. Reloading. Reloading. Let's go. Let's go. Reloading. Reloading here. Stick that where the sun don't shine. Sure. Search those rooms. Might be something we can use. Bocsi, ha téged lőtt, nem. Nope. Így. Get ready, the alarm is gonna sound. No. Ammunition. No. Sweet Lincoln's Loads. No siree, Bob. I'm reloading. Miért van? Azok a pontok, nézd meg! Na, láttam. Ő mondta, hogy we are winning. Up here. Weapons over Yup. here. Yes. Pont úgy, mint Charlie Sheen. Last one to turn off the alarm is a He is a winner. Yup. I love the guy. Keep going. He's winning! Reloading. off that alarm. Incoming. Yeah, shoot each other. Hey, look out. I'm reloading. Reload. He's No! Félre kapcsolva. Suck on that. Reloading. Okay. Okay, that better have been enough. No. Reloading. egyedül vagy. Igen, tudom. De ők is. Why, yes. Stick that up your Yes. aces. Aj már, mi a fasz? Nem is izé jön játszom. már. Valaki elment, jobb. Lol, pont ő ment el. I told you he will rage. Tudom hívni. Reloading. And he said never rage. Most cserélt ki a Never-t az Always-zal. Átírom a nevemet őre. Candy asses. Suck on that. Shit, we are Hívom. all right. És szerintem a Your Useless-be is megéri. Jézusom, terroristául beszél. Vagy hát ez a... Nincsen screenshotja, és akkor Edgar beírom, hogy never De rage. van! Várjál, linkeld majd meg a screenshotot, ahova írni fogsz. Én. Hát vagy én. Valamelyiket választ ki. 7 ways to die. Days to die. Itt abba lehet írni. Hát linkeld meg. Te vagy a profilján. Getting sick of looking Yeah, at this guy's hold on. face. Well, trust me, in these parts, he's as famous as Ezen vagyok. or the president, Mit írjunk? Because he looks like Várjál. an asshole. Én copypastálom. and Nick. I never age, you see. See it in your dreams, hogy mi?
Let's roll. Ask me a question. I dare you. Beraktam. Azt írtam, hogy you never rage, fegöd. So bad. So bad. Nem jött látom a te vissza. kommentedet. Nem. Még ott van. Frissíts. Azt akarok, de nem frissít. Én láttam a tiéd. Láttam. Lol. Lol. Erről csinálok egy print screen. Azt úgyis Dropbox menti. Igen, coach valóban nem nézem. Alice! Jesus Christ. Igen. Never rage in your dreams, ez valami ilyesmi. Well, get up, get up! Ah, hell, man, bitter good. Okay, okay. Azt a minden. Ó, az a hülye Jackie. Nem tudtam megteremni valami. De aztán neki Dark talán Magic. megtudtam. Elek hülye volt az a Jackie. Igen, mert nem Nicket karmolta, hanem Alice. Igen. I wanted halfway through you in this. Nem látok semmit, ez jó videó. Sötétség van a WC-ben. Ja. I'm down! I need some help! Get him off! Sajnos nem tudom, hogy... Mi történt? You don't play only suicide. Ez nem tudom, hogy van pontosan. Ez így van. You don't play. You only suicide. De hogy verbétum, tehát hogy szó szerint így kell írni, nem tudom. Azt mondja. sajnos. It did come true. Question. Anybody know who the race car guy is? Just the best stock car racer of all time. Try reading a book sometime. Man, he's America's greatest Oh, natural rage. resource. I would take a bullet for that man. Amen. Oh, hell, yeah. Gaben. We in the zombie killing business. That ain't right. I don't think we can wait this. I If we see a Jimmy get please Lord, Gaben, What, Lloyd? let us win at the game. Little Lord Gaben, let us win the game. You welcome. You guys ever seen something like this? And we won. Easy. Easy. Okay. I think you got alpha. You know them posters we've been seeing? Nah. Much obliged. Ooh, how you like me now? Hell It's yeah. a plan. I don't know if it's a good plan, but it is a plan. Nope. Sorry, no. You crazy? I'm game. Sure. When the doors open, run your ass off. Oh, shit. Nope. Grab a gas can and let's fill her up.
What? I can see to speed light. Good server. Good server. Ammo here. The hunter. Let me Nem humán. tudja, mit csinál. Szerintem az egy bot, mert nem tudtam eltalálni. Nem! Jump, Nani! Oh, Nem bot volt! nem hát! Az nem így csinál. Go to no! Now I can watch on my cartoon show. Jeezy Gibbs, Junior! Jeezy Gibbs! Miért csak túléltek? El is ment, öregem. Nem tudja, hogy kenyér. Hüljük ki másikat. Nem a késő. Oh. Nem, mert nem ő ment el! Ja, már Tudom, de akkor is késő. Csak rematch lett volna. jó. Jeezy Gibbs! Céljon. Nálam nincsen neve coachnak. Ezt hallott. Nem, hanem ugye itt van ez a... No name coach. Mi az? Bing... nem tudom. Bang, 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 vagy valami. És nem Let írja me ki a take a nevét. step. No. Ki kéne nyomni. Nem hát. És akkor benyomom megint. Kinyomom, benyomod. Nem. Hagyd abba. Mit tettem? Mert nem csinálok semmit, csak magam vagyok. Nem tetszene, Hát már ez régen az. frendeltél volna. És te engem. Please be someone else Én on nem, my én birthday. Én szeretlek, jó? I don't remember your birthday, but I like you. Tudom, hogy hazudsz. Nem 7-7. De arra Hét, kértél hét. tegnap, hogy ne önmagam legyek. You Ja, hate me, csak bro. viccből. No, I hate you. believe. I love to hate you. Or hate to love you. I hate to love you. Rochelle. Come with me. Oh my god, full control. Az igen. Help. Nobody's helping you. Mi az? Hogy ott risszálod őt, az a majd beszarok. Persze, megérdemli. Ez ilyen wiggle-waggle. Ó, Istenem. Jaj! Túléltem, beszarok. I'll live! Ó, Istenem. Nincs kész! A faszom! Nem voltam horny. Nem volt kész a faszom. Listen, y'all. We need to pull together as a team. Reloading! Kill me. I'm playing Fallout 4 while playing this. Na, az impresszív lenne, abban lehet, hogy belehalna a kártyám. Nem hiszem. Vagy akkor izém, mi ez? Nem hal bele. Hát de nem lenne kő. I'm fapping while playing. Now that's impressive.
Girls like when I vape. Oh, look at that G's point. Those G's points. Fuck, Lord. They didn't use their raid away. Ez gyorsan elment. That chopper looks like it's heading to the evac center at the mall. Gotta agree. Kavics. Let's follow them. Ah, kavics. You better grab a weapon. Eső. Might need to defend ourselves. Shortcut. Shortcut. Yes, please. Let's go with the shortcut. Segítek! Thank you! Reloading here. Bounce-oltam. Én nem tudtam hirtelen mi történt. Így kettőt bounce-oltam, azt mondom minden. No! You can do it! Ah, nice. Sorry. Not sure we can help. We will repopulate the world for you and name our babies after you guys. Watch each other's back. My name's Ellis. You? Name's Nick. Screwed. Okay. Jó, férfi vagyok, azt is. Azt hittem, Rochelle vagyok. Majdnem azt olvastam dalmat. Itt van Damla. I will only name my retarded children after Nanyan. Thanks. Name a boy with a name Alexander. Might be welcome if Me? these doors open. Get ready. Boomert már boomolt. Igen, rám nem ment. Meg itt... Ó, nem kell. Hol a jó... Hol a gun? Megvan. Eltűnt. My dick! Dear God, my dick! It's going up! Oh, Istenem! Ah, egy smoke kell előni. My penis is ready. Gyere, menjünk. Lassultam. Na most melyikre mentek? Rád. Ja. Easy. Jaj, Istenem. Tetszik az avatárom. Ja, melyik rajzfilmből van? Trinity Tango. Oh, És ő Deathstroke-nak a lánya. Őt lerajzolhatnád nekem, mert nem is tudtam, hogy van lánya. őt soha nem láttam szerintem. Azt hiszem az a neve, hogy Ravager. Szerettem, de a Teen Titans Go az nagyon szar. Szerintem kurva jó, második évattól.
Mert elég jó viccek Jó, vannak oké, benne. igen, őszinte leszek, nem igazán láttam epizódot, próbáltam nézni, és amit láttam, az nem tetszett. Szerintem jó viccek vannak benne. Az lehet, de nem igazán a... Meg jó, hogy nem mindig a drámán van. Szegények már így is szenvedtek eleget. Nem. Hogy legyenek videók. Én valamiért olyan vagyok, hogy én szeretem De, a belső sőt, konfliktus. még saját magukról is csináltak egy paródiát, mert az egyik részben az volt, hogy rebootolták magukat. És hogy végignézték az eredeti Trinity-tákat, és mi? Így hagyták abba? Semminek semmi folytatása semmi? Csak így vége az 5. évadnak? Ez volt benne poén. Szerintem az is jó volt. Will you cut that shit out? Now you're ready then. I'm ready. Look, it's Hitler! Get it off! Never stop fapping. That's my life motto. Ah, de jó, ketten vagyunk csak. Már hogy? Ja? Ketten vagyunk Nő, csak. hová tűntek? Nem ment fettelni. Ja, hogy tényleg? Annyira fölizgítottad. Nem csak én. Vagy én. Ja? De Damla is elment felfelni, én úgy nézem. Oh. Írtam volna neki. Wanna be my girlfriend? It's my birthday! You can't say no! Yeah. My dick is dry. Új. Oh, ilyet nem mondok. Még akkor sem. It's Mert always moist. ez nem classy, ez csak bunkó. Ahogy izé mondaná. Én meg all about classy. Ahogy Critical mondaná, it's big and moist. Igen, kritika. Hát ő nem ezt mondja, de ez a... Igen, tudom. Mi a Snapchat Most neve? Igen. Big moist. Nagy fasz. Aj, annyira jó az az ember. Jó fej az a fasz. Jó, Ő imádom. simán elmehetne ilyen már nem talkshow-ban, hanem ilyen reklám Hát akárhova, bizbaszban. basszus. Ilyen shoppingosnak. Mi az? Szerintem kurva jól keresne vele. Olyan monoton a hangja, de viszont jól áll neki. Hát Lucius Ilyen 2, sületlenségeket beszél. Lucius 2, az megvan? Igen. Abban Játék volt nincs meg, de voice láttam actor. majd. Tényleg? Igen, mert ő... Hát hogyha nézed a videóit, akkor benne van, hogy hogy hát ő nem próbál mindig, csak voice néha. actorni, és hogy bejutott 2 játékba, a másikat azt nem tudom melyik. De mutatott példákat, hogy mely játékokból sikerült bejutni, és az egyik a Lucius 2 volt. Ez nincs olyan Lucius. Meg tudnám venni pár euró. Ilyen bundle-ben. És ő mutatott is részt, tehát játszott vele, és a saját karakterét szivatta benne, úgyhogy... Ez poén. Úgy vele valami olyasmi volt, hogy I will get me. If I I will know get myself, that would piss me off, vagy valami ilyesmi. Imádom a humorát, nagyon jó. Igen. Grade A. Let's not all start shooting each other now. Hova ugrott? Anyád! Az hogy? Hol van Alice? Meghílelem. I'm gonna heal you. Fire spit coming. Mit csinál? Honnan lövi? Mert őt hílelted meg? Igen. Tudod, mit itt is hagyom? Igazad van. Help me out. A kurva életben. Jaj, hoppá. Na, Kick the idiot! Kick the idiot! Hey, I need some help over Over here. the dumpster. Reloading. Reloading.
hiszem, hogy nem találtam. Mert ütnek a zombik. De amikor még nem ütöttek. De akkor nem tudom. Volt egy kis... Oké, ez az egerem is kezd meghalni. Meghalni. Aha. Nem veszi be a kattintásokat. Hát te forrá olvasztasz mindenket. Veszel új egeret, nézét ajánlom. Mit ajánlasz? G700-as Logitech. Hasztad, az túlél engem. Szerintem tuti. Help! Azt a rohadt milyen headshot! Jaki. I killed coach. Megölöd? Nem, véletlenül. Ja? Azért kérdezem, mert újra tudom éleszteni. Ja, öljük meg. Hát ide lent, ha lehet. Csak öljük meg. We'll revive you! Stop! Ja, hogy nem fekete-fehér. Oh fuck, oh fuck. We'll revive you with the defib. Shit. Thank you. Oh shit, come on, get up! You will! Don't eat them. Don't eat. Vedd be a pills-t. Bevettem. Retard. There you go. There you go. Don't be mad. Don't be mad. It's only game. Oh shit! You're welcome. Yep, we fucked you up. We fucked you up. Like we need points. Have you checked? Got a paddle back. What the fuck, Dyna? Exactly. Exactly. Fuck the fuck die, man. You died. We only helped you. Szemét vagyok. Go, go, go. Shut the fuck up, you're not even playing! We're alive. Yeah. Reloading. This here is some serious. Why did you have to die? You Tell did it me. on purpose, didn't you? This here is a lot of guns. Do you speak Turkish? Of course! Türk Mark var mı? Ficken sich! Shit, gotta heal my ass. Türk my cock down. De azt hiszem úgy van, hogy ficken sich, de mindegy. Pickenzihez baszni. Aha, náluk a Valami fick. ilyesmi. Ficken. Pika. Akkor az baszott orszar. Van itt pills. Dike. Okay. Gyere, Dike. Thank you. Láttad volna, hová szállt nálam. Képernyőmön. Kenyába. Hát nálam a lépcső felé ment. Vicces volt. Hopp, Úgy megvolt. hallottam, mint a fentről jött volna. I'm deaf. Az én fülesemben nincsen fölfelé. Direction. Ó, itt is van pills. Ide bent. Megvan. Joki meg odakint van. Jó van. Senki nem spawnolt ide bent. De itt jön a Joki! Ott van a Joki! Ne, A kettő megütöttem sor ezt. között van. Kétszer. És már rajtam van. Mi? Na, No! pont ott van minden szem.
strategy Az akkor kurva izé. Megint benn marad. Mit csinál? Vásárol. Charge. Hallom. Nice. Ja, hogy nála van! Azt hittem, hogy a got it, let's go az azt jelentette, hogy siker. Bent van. Oké. Jump down, Nick. Not like that. És összezavarodnak a zombik. Oh fuck. I'm gonna heal your ass. Ah. Na, miért nem tudom? Érdekes van. Faszom. És jön még a Hunter is. Hol? Hová lett a Hunter? Nem is hallottam. Reloading. Náni, mi van már gyorsabban? Láttam egy Hunterbe. Segítsek? No! Thank you. Reloading. Cut that shit out. Reloading. Reloading! Reloading. Az a boomer! Ennyi zombi van. Ugye? Lol, nem bírta tovább. Réjjel. Ó, fuk! Ah, de van itt bent azért kills. Itt nincs medkit. LOL! Beleszaladtam a speedbe. Na, black and white vagyok. Anyone want to kill me and Coach le. revive me? Oké. Get your asses in here. Yeah. Oh shit. Nice! Na, de csak messzebbre jutnak. Így az új csapat, mi ketten vannak. Bocsánat. Megség. We stop out along the way, get ourselves some real weapons. I guess living here is finally paying off. Mister, I don't think I like your attitude. Alright, you guys ready? Yeah, reloading. I'm game. Még egy Hunter. Ez az! Kaptam egy pontot! Réjjjjjjjjj. Hát ő ment ki. Pedig eddig fair play volt. It was fair game. When was it not fair? De Á, mi elment a oldalunk tőlünk is. Ja, mindenki. Á, érte. Oh! Épp hogy. Nice. Combo. Come on, guys! I need some help! Shitty. Bírom, hogy coachnak most nincs animációja. Thanks, I owe Felveszi. you one. Most nem volt. Az Hunter.
Meg itt lehet. Imádom a Hunter-et. Alice is jött velünk. Oh, they like to ride. Oh, not fair. Not Far Cry. Az a Hunter? Az a Hunter? Hol? Nem látom. Most ölték meg. Ja, meghalt. Csak ott állt a ott annál az elválasztó kerítés izénél. És csak állt és nézett. Iszok jót! Köszönöm. Örülök, hogy tetszett. Most akkor azt kellett volna Örülök, hogy mondanod, hogy tetszett nem a kell hányásom. vagy valami ilyesmi. Hogy nem kell harmadik személyben beszélnem róla. Jézusom, Alice! Alice, azt Ide átkód sem tudok megteremni. Mi? Ja, túl közel vagy, mi? Nem baj, jön egy Hunter, ő majd mindent megold. Na jó, hát nem gondoltam, hogy tényleg. Nem lesz. Fuck! Dalma. Damla? És kérdezte, hogy kivel játszok, Nanivel. És akkor Naninak mindig az a nevetése van a fejemben. Hogy nevet szereti. Melyik? Tyúk nevetésem? Az a Nani nevetés, mit tudom én. Azt anyukám... Folyik a nyálad meg a szemedből, meg minden. Az véletlen! Ne. Nem tudod bizonyítani. Az klasszik Nani. Meg a szemedből is nyál folyik. Az Az a véletlen! nevetés. It's part of the charm. The charm. Ah, full team. Full game. Bitches. Mi ez? Miki? Mikitka. Aranyos. Veli. Utca mókára vagyok. Nem tudom, mit szólok. I am in partial meditation. Opa. Nem tudok spawnolni. Jú, vicc meg lófasz a valagunkba. Ez az! Coach amúgy is lenne. Húha. Nézd meg a viccset, akkor Coach halott. Why you want to kick? És Coach halott. Jú. Tell us the reason and we kick. Mi? Azt a csalást, Valve. Vicc csak felszívódott. Black and White voltál? Itt a óhár. Ha szép pontjaid vannak. Mi? Azt a rohadt! Szép pontjaid vannak. Azt a rohadt, de rég nem volt ennyi pontom. Mindig tankkal van ennyi. Ja, nem is mindig. Csak néha. Fuck. Na várjál, és... Death Strike, vagy mi a bánatnak a... Na, Slade-nek a lányának is ki kellett lőnie a szemét, vagy mi? Vagy így Kinek született, lőni? hogy hasonlítson rá. Nem tudom. Csak abban a részben láttam. Jó fejnek tűnt. A Wikipédián utána lehet olvasni, hogy mit olvasson fel. Biztosan. Tudod a nevét. Neki a másik szeme van. Szerintem. Ja! Neki a bal. Deathstroke-nak meg nekem is a jobb a szem. A
még De ki tudja, örökölhette. biztos... Mit? Attól még Lehet saját örökölhette. magának szúrtak. Jó. Mert milyen kemény vagyok. Ja, de fellázadok apám ellen, én a másik szememet. Igen. Hát most miért? Szerintem vannak ilyen tükrös dolgok. Lehet, hogy csak genetikában. fordítva rajzolták meg, nem tudom. De van anyajegy a cicimen. Kösz. Azt anyukámtól örököltem, mert nekem a másik oldalamon van. Reloading. Goo coming. Jobb. Tehát én tükröset örököltem. Jó. Nekem mindenhol van annyi, de aztán vagy nem tudom. Ki tudja. Nem nézem én magamat. Én csak az arcomat nézem, és ez szép fiú. Még ha meglátom a tükröződésemet bárhol, és így megállok egy pár órára magamat bámulni. Oh, És ott élvezni a tükör előtt. igen. Utoljára egy Luffy-nak a reflektusában láttam meg magamat, és nem is tudom hány napig ott voltam. És csak élveztél. De nekem nem tűnt soknak, csak egy És percnek. feltöltöttél egy spermabankot. Igen. Szinte merevedésem lett Szinte? magamtól. Mi amúgy csak folyik ki a cucc, vagy mi? Csorog ki, mert pont lefelé hajlik. Hát Pepi a nevem, nem hiába. Belőlem mindig folyik. Na ki tudja hány ezer milliárdot mészároltam le. A saját családtamból. Ez ilyen roguelite játék. Egy egész Csak a civilizációt tettél tönkre. Ökoszisztéma volt az már. Earth Next Generation, out of my penis, all gone. Gondold el, hogyha minden... Ha... Minden belőlem lenne. Imádom. Nem, hanem hogyha minden olyan dolog élne. Minden Mi? sperma. Zid. Aha. Ha nem él. Csak De az a nincsenek kérdés, érzelmek. hogy egybe vegyük a petékkel, vagy külön vegyük. Na a Mert hogyha gomba. külön vesszük, akkor még többen lennénk, az azért sok. A gomba. Ja, Pénisz gomba. I have Tank. pussy. Tank. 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 Tudom, hallom. És akkor miért akar mindenki átmenni? Nem akartam átmenni. De hát tudom, de te 10. Oda álltam, aztán később jöttem rá, hogy nem nálam van a molotov. Gondolkoztam azon, hogy eldobom. De nem is jön. Ó, szerintem váltani fog. Get the bacon! Get the bacon! I'm telling... No, Ó, he's anyám, dead. hát én itt maradok. Dang! Why you go over? Bírnám, hogyha most hoznák a széket, hogy ezért mentek át. Nice, you killed me. Oh, Oh! Ó, de hosszú karja van. Hozottam. Azt a rohadt! Hát... Ilyen bugyutákat, és túlélték. ennek gyorsan Nem hiába, vége. bolondok él világ. Hát de basszus. Ó, szép. Ez kegyetlen volt. Hát ez siralmas. Yes, nem hittem volna. Én vagyok a noob, hogy nem hiszek ilyesmiket. Arrébb lökött Alice a picsába, pedig helybe lőttem volna. Megint meglökött valaki. Én Még jó, hogy nem lőttem akkor. Hol van ez? Ezek miért nem vesznek fel pills vagy valamit? Nesze. Guys, pills? Guys, pills? És be is vette. Hát végül is jól tette. Na, mehetünk? No! De elhasználták, az jó.
Igen, meg is öltem a smoke-ot. Igen, azért mondom, hogy ez itt tökéletes. Jaki van még. Ah, fuck! Oh! Ez annyira jól nézett ki nálam, hogy csak meglöktem, de azzal kilöktem az üvegen keresztül le a legalsó szintre aztán. He'll be back. És ezt majd pont nem veszi fel az OBS sem, mert szaggat, mint az állat. Nem tudom. Remélem, hogy ez ezt felveszi. Jól nézett ki. Az egész szággatni fog. Az egész nem szága? Tudom milyen. Szága. Itt van ez az ostoba. Azt hinnéd, hogy shoppingol. Néha, de ő pont nem. Pedig ott van egy medkit. Ők csak ostobák, nem shoppingolnak. Igen, megyek egy kicsit, meg hálok kempelni. Megyek meg egy kicsit, meg hálok kempelni. Hát, hogy ők is azt csinálják, mint én, hogy setting up the stream. Step by step. Yup. Oh fuck. Ez a Maximus gyerek nagyon új lehet. Nem tudja, hogy kell rage-elni. Sad world. What is rage? Én sem tudom, hogy kell, én csak a definitását. Én tudom. Én alapvetően rager vagyok. Nem is igaz. De. Velünk nem szoktál. Nem, mert veletek nincs miért. Hát de és máskor mikor játsz? Akkor se rage-elsz, hogy igen. Hát amikor még nem veletek játszottam. Ja. Hát akkor az már a múlt. Most már nem vagy rage. Én is rage-eltem régen. De hát már annyit játszottam, hogy már nem számít semmit tényleg. Na látod. Mit számít? Nekem nem tud mutatni már semmit az játék. De nekem számít még. Nekem kell a hogy miért vegyem komolyan? Nincs értelme. Ennyi ezer óra után. És még az a Bence mondta nekem, egy win! Én meg mondtam, na jó van, büdös Bence, adjál fel ennek. De annak az ostobának van saját zéját, ó Istenem. Hát de nincsen neki szerintem. Akkor mi? Mármint saját szerver. Ja, én szerintem csak ismeri a kié a szerver. Na nem tudod bannolni, hát direkt azt akartam, hogy bannoljon ki. Én arra szarra nem akarok visszamenni. De lehet, hogy csak ostoba és nem tudja hogyan Ne, kell. csak ért a Google-höz, én nem tudom. Nem, it's complicated. That rescue. Ja, ráugrottak, úgy nézett ki, mint elszlájdolt volna. Mondom, hova lett Alice? Én meg elmenekültem? Nem. Oh fuck. Fucking hell. Alice! Nézd meg, Azt a kurva anyját, de mákja volt. Mi? Alice? Igen. Mi? Kinyírt? Pont direkt úgy akartam, hogy ne lásson, és hogy egy oszlopról rá fogok ugrani, de le tudott pancsolni. Azt a rohadt. Ilyen falról rájump valakire. Ja. Fuck. Nem baj, szerintem nincs okunk panaszra. Ja, csak szerencséje volt. Jó neki. Oh, fuck.
Mi és megint? Mi? Háttal voltam, és leütött magára. Mi? Én bal? Nem, hiszem, csak megint szerencséje volt. De elment. Akkor mi az? De mennyi zombi volt rajta, meg minden, és engem pont le tudott rázni. Hát azért Vagy kérdezem, pont a hogy- zombit pancsolta. Nem tudom. Toppancs. Remélem biztos Euróbe. Az. Nem hiszem. Tudom a nevét. Mi az, hogy I Nem am too hiszem. close? Ó, Elment 2 HP. kinek mondtak 2 HP? Flashnek remélem. Személy! Oh fuck! Coach? Umut. Wow. Írja a Psizu, valami vicces, vagy mi? Ja, valamit játszunk és vicces, akkor Nani nevetést kell bevágni. Én vagyok a Én meg- közönség nevetése ezek. Igen. Hát, szerintem van É, meg amúgy is. a közönség nevetés. Benne van a nevetésem, higgy el. Hát, ahogy ezek játszanak. Júj. Mondjuk így is egy szép szkóruk van. Több van, mint amire számítottam, Kór. hogy lesz. Score. Szép kór. Ja, ez nekem az utolsó játék, csak mondom. Okay. Anybody know Dorothy. who the race car guy is? Itt oké. I fall out. Hát tudom, azt jobban szereted, mint Jimmy engem. Gibbs Jr. Yay! Nem. Jobban Bethesdának van ekkora pénisz? Hát mindenkinek együtt, Így igen. pénisze van, most tudom, de... Jó, ez a jockey. Ugye? Fal jockey. Van Hunter is. Ott az igazi. Van igazi? Let's not all start shooting. Erre belefut. Majdnem lelőm, erre belefut. Hát ő a Jokinak a oldalánál. Like to be jockeyed around. I don't see anyone. Let's go and let's not nani it up. Ó, és már nem is kell csinálnunk semmit, áll az égnek. Nani közönség. Milyen közönség? Van egy ember. Ja, Vagy a Hunter! megszoksoroztatva effektel. Anybody got an idea? Now Zidom. Nani. Röhögni. Ott Én vagy a is. Hunter. Ez vicces a röfögés nevetés. Wherever he is, coach, Igen, hát néha szoktam. they don't it's a car show, so we don't have to find some gas. Igen. these doors open. Én is néha. Oké! Azt mondta together, én leugrom. Én Together. is. Aztán hajön. Ma nyelvünk amúgy. Azért mondom. Kilövöm a gázt. Én is azt akartam! Nem sikerült. Ja, nem minden, hogy sok kellett annak a Hunternek. Azt a rohadt! Fölgyújtottam a csárba. Skiteltem, mint a Hunterrel. Yay. Skiteltem a Guys, a together! boldog tetejéről. Together, guys! Why even try? We already won. Just jump together. Do the methamphetamine. Methamphetamine. Nice! Alice, Good gecit. Mi? Alice leugrott onnan az első lépcsőkanyarból. Jump!
Ja, de azt Jump! Nice! We win! Free win! Istenem. Pedig ott Hizi, hizi! Oh. Mi? Pedig ott vár minket a Batmobile. Neked Batmobile van? Aha. Nice. És megjavították kicsit Arkham Knight-ot. Van Kellett? különféle Batmobilok. Persze, hát Ja, olyan szar azok jól volt. néztek ki. Van ilyen 50-es évekbeli is. Oh, És lehet használni story módba. ez tök Csak jó. egyes küldetéseket nem lehet használni, mert ugye kell a tank része. Ja, az És van. tanká nem tud átalakulni. Ja, azt láttam, Vicces hogy lett elég volna tank, és egy jól ilyen. néz ki. Meg a melyik volt az első Batman film? A Tim Burton-ös Batman kocsi is benne van. Ez tök jó. Ez csak ilyen riding. Retribution. Riding Right to Hell Retribution. Néztem, azt megveszem azt a játékot. Anyám, azzal Az a baj, nagyon drága, hogy 1000 forint. Mármint Hát? Steamen nincs már fenn, azért ér annyit. Ja, Levették Steamre, de még meg tudom venni más oldalakon. de Critical Csak, hogy meglegyen, mostanában is mert- játszott vele annyira szar, Ki? hogy tudja élvezni Critical. De látnád miket? Ja, nem hülye vagyok. Azért játszott vele, mert mit használt. I'll be back. I may live child, I'll show you. Mi is az? Karaktert használt. De ami bugokat mutatott ő is, hát némelyiken sírtam. Amelyik nem karakter volt. Nekem legigazán az a Rambo játék kell. De is olyan drága, 6000 forint discount. Amelyiket Tudom. Angry Joe review volt? Igen, ami ilyen shooter játék. Jól néz ki, I must have it. Ne. Nem 6000 forintért. Fasz. Mi, ezt nem találtam el? Átfutott előttem. Elvesztettem a monyomomat. Nem is kellett, hogy köpjek, Alice bedobta a tűzbe a kannát. Nice. Azt a rohadt. Fázott. Nincs fűtés ott a plázában, itt élen. Dobott egy kicsit a tűzre. Istenem. De ez durva. High pounds! Nem fogok odaérni. Oh fuck! Pont Így jár elment. az, aki kapkod. Úgy jár, mint én. Rossz helyre köpök. Pont akartam mondani, hogy az a Hunter, az tök jól ugrik. Miért? Nem találtam el, pont elmozdult Jól egy nézett ki, hogy pixelnyire. kanyarodtál a levegőben. Hát igyekszem kanyarodni. Sétálni. Robin. Robin Hood. Robin Hood. Robin Hood. Na, az már érdekes. Kell a Robin Hoodom. Ne hányd le! Hát de nekem csak arra kell. Rányik! Igen. Kurva! Nem már! Kurva picskú! Az az aim set. Fuck. Az igen. Hova? Ő lesz a tank! Mit számít? Hát nézd meg ezek, hogy játszanak. Hát de... Ez jobb, mint egy achievement. Az igaz. Rochelle! Az a dedication. Fuck. No effort. Hát de
Igen. Good game. Easy.